nem az alvásról járt a teszük. A matrózok hajósírások társaságába ekkor csöppent be történetük szereplője Jónás. Jónás fontos feladatot kapott. Azt mondta Isten Jónásnak, hogy menjen el egy igazi nagyvárosba, és mondja meg az ott lakóknak, hogy ez a város el fog pusztulni. Fogadós uram, hozzon nekem enni is egy pohár bort. Milyen rodban mifelé? Kereskedő talán? Matróz? Én ugyan nem, de azok ott a vidám legények, azok ugye matrózok. Azok bizony most még vígadoznak. Még megtehetik, mert ma éjjel elhagyják a kikötőt. Kapitány, van még hely a hajóján egy utazó számára? Tengerész vagy, fiam? Hát nem úgy nézel ki. Na, hát nyugatra tartunk. Ha neked is arra van dolgod, igyekezz. A hajó fenekén van egy szabad kabin. Csak fizesd is meg. Köszönöm. Micsoda bátorság, akkor elindul egy nagy városba az Isten üzenetével. Ha most lenne itt térkép, látnád, hogy épp az ellenkező irányba indul. Arra van Tarzisz, és arra van Ninive. Judit néni. Kihajózott tehát Jónás a tengerre. Ninive helyett a távoli Hispánia felé. Nagyon fáradt volt, lement a hajófenékbe, elővett egy pogrócot és lefekült. És nagyon gyorsan elaludt, mert nagyon fáradt volt. Azt hitte, hogy Isten ott a hajófenéken nem látja őt. Mivel Isten szerette volna, hogy Jónás szót fogadjon, fel kellett őt ébreszteni. És ezután jött a nagy-nagy vihar. Jónás érti, mint az jól, amit az Úr néki szól, Ninivével küldi el. Jónás más hajóra lel, de az Úr szól, ne merd be, Tarzisz felé ne menj be. Királlyal együtt Ninive minden lakosa könyörögjön Istenhez, és kérjen tőle bocsánatot.
Kérjük meg, hogy ne haragudjon ránk. Nem tudunk semmit cserébe adni, csak bízunk abban, hogy meggondolja magát, és nem lesz rossz sors a városunknak. Imádkozzatok, kérlek, velem együtt. Úgy lesz. Gyertek, térjünk meg Istenhez. Már tudom, mit kéne tenni. Isten jót kíván adni a közösség. Jó. Csak kérdezzek. Isten jót kíván adni a közösség, a város és a gyülekezet számára. Olyan jó, hogy van nála bocsánat, és nem a haragé az utolsó szó. Már tudom, mit kéne tenni. Imádkozni és énekelni. Már tudom. Imádkozni. Odafordulni az Istenhez, és énekelni. Templomunk az Isten háza, gyermekeit hívja, várja, öröm nekünk együtt lenni, imádkozni, énekelni. Szólnak a harangok a toronyban, bim-bam, bim-bim, bam, bim-bim, bam, bim-bam. Jöjjetek Jézushoz mindannyian, bim-bam, bim-bim, bam, bim-bim, bam, bim-bam. Jézus nagyon szeret, a barátod lehet, rá mindig számíthatsz. Tőle tanácsot kapsz, bármikor meghallgat, veled marad. Szívem csendben az Úrra figyel, ki segít. Szívem csendben az Úrra figyel, ki segít. Olyan jó, hogy Istenünknél tényleg van bocsánat, és Ninive városán is az Úristen akkor megkönnyörül. Míg az iskolások is visszamennek a helyükre, el szeretném mondani, hogy a most itt lévő gyerekek közül vannak ám olyanok, akik betegség miatt nem lehettek velünk a héten, tehát nem is jól mondtam.